Hogy itt vagyunk körülötte. Nem. Hát ott a szobában volt. Ott van fent. Nézzetek csak azt fent. Eddig olyan 2 óránként evett, de szerintem kicsit kellett kényeztetni. Hát az ilyen piciknek igen, elég sűrűn kell még. Hát nagyon sokat nőtt a héten, mert sokkal kisebb volt a farka is, még alig volt kinőve. Na, de nagyon jó állapot. Mi megköszönjük szépen a tájékoztatást, a bemutatást. További szép napot kérjük. Köszönjük, jó utat, viszontlátásra. Új, ide jön. Hát ő is kéri, ő is. Igen. Látogatni? Lehet, igen. Mondom, akkor még, ha szerencse, akkor madárgyűrűzés is van. Az most nincs, de lehet jönni, igen. A reggelente vigyázték ki? Hát ilyen